Na hát, sziasztok! Egy kártya trükköt szeretnék bemutatni, aminek a magyarázatát csak akkor teszem fel, hogyha vagy megnézitek 500-an, vagy lájkoljátok 15-en, vagy feliratkoztok 10-en. Tehát iratkozzatok fel, és lájkoljátok a videót. És akkor a többi videómban már felteszem a trükköt abban a videóban, és a magyarázatot is egy videóban. Na, akkor mondjuk kék bicycle kártya, minden lapja különböző. Ez? Igen. És minden lapja kék. Oké. Na. Úgy kezdődik, hogy a nézővel húzatunk egy lapot. Igen. Aha. Látta a kamera is? Jó. Akkor ezt a kártyát így belekeverjük a csomagba. Így is ilyen átlagos keveréssel belekeverjük, és el is emelgethetjük. Na, és akkor megkérdezem a nézőt, hogy ez volt a lapod? Nem ez volt? Akkor ez volt. Köszönöm szépen.